Na, sziasztok gyerekek, én CR Gábor vagyok, és ebben a videóban agarpontírozni fogunk. Most kiveszem a facecam-et, mert erre nem lesz most szükségem. 49-es szintűek vagyunk, ugyebár pár perc és 50-es szintig leszünk, aminek a 100-nak a fele megvan. Szóval, ja. És akkor meg lesz a sumo skin, és vettem új skineket. Egy ilyen, ezt vettem, amivel most vagyok, vettem egy ilyent, Rod Gome, Winter Wolf, PS Litz, Terra, de igazából mi most a Hobgoblinnal leszünk, szóval nyomjuk is, és az a nevünk, hogy kód csillag ZD hacker, és előtte 2 kínai betű, mert úgy divatosabbnak néz ki a név is, meg jobban néz össze. Hoppá, véletlen. Mert teamet akartam egy emberrel, de nem sikerült, mert véletlen a elválasztás gombot nyomtam meg. Szóval, ja. Megnézzük közben, hogy hány XP kell. Hoppá, nem sok, nagyon kevés kell is. Meg is lesz a 50-es szint plusz sumo skin. Szóval én azt úgy szeretném, hogy pont legyen meg a 1200, vagy ja, ezt meg kéne csinálni. Jó, az én bemászok, ez is kell. És akkor szerintem, nem tudom, merre menjünk. Már mindenhol bajt látunk. Ki az első? Klapcs. Meg fogunk halni. Szerintem. Meg lesz. Ezt lehetett tudni, hogy meg lesz, és lehetséges, hogy már megvan az 50-es szint. És megvan az 50-es szint, gyerekek! 100-nak a fele, ennek nagyon örülök! És itt a sumo skin. Ezt vártam, amióta elkezdtem a agarpontiót. Első szintű lettem is ezt a skin, mert ez nagyon tetszik nekem. Ezt vártam! Úristen, gyerekek! Képzeljétek el, 2 hónapja kezdtem el az agarpontiót is. 55. Most lehet az 50 skin, és 50-es szintű vagyok. Ez tényleg hogy lehetséges? Kaptam is pénzt. Hát ennek nagyon örülök. És hát most ilyen ünneplés lesz, hogy ilyen feláldozom magam, hogy ünnepeljünk. Igen, nyertük ezt. 50-es szintűek lettünk, ennek nagyon örülök. Mert azért haltam meg, mert jó. Hát még egyszer kell egy ünneplés, ez nagyon vártam ezt a... Már 45 meg van, 49 is, boom, ott van az 50, köszönjük szépen. Oké. Na hát akkor most már játszunk komolyan, mivel 50-es skinűek lettünk. Most már komolyan kell játszanunk. Na nézzük a játékot. Hát igen, így már jobban nézünk ki. 50-es szintűek lettünk. Nem hiszem el, komolyan mondom. És azért igen. Szóval ennek meg volt a munkája. Ennek a 50-es skinnek. Hoppá, ezt nem kellett volna.
Hú. Ezt nem kellett volna csinálnom. Meg is haltunk. Nem baj, az a lényeg, hogy megvan az 50-es szint és a sumo skin, szóval ennek én nagyon örülök. Ezért is csináltam videót most a Gar.io-ból, hogy ti is lássátok, hogy nem hackelek semmi. Én csináltam ezt az 50 szintet, látható a videóban, és küzdöttem ezért az 50-es szintért is, a skinekért, a pénzért. Szóval ezen lehet látni, hogy milyen sok pénzem van, meg milyen sok skinem. Na hát ebből meg is van a gazdálkodj okosan, úgy mondva. Szóval, ja. Nagyon óvatosan kell csinálnunk a helyzetet. Mert itt történhet bármikor valami. Nem kéne most meghalnunk. Jó, most tímelek éppen. Ó, Istenem. Jó, veled már nem tímelek, ma olyan kicsi vagy. Gyere, sumo. Sumo. Ó, ZD Hacker! Itt van a nevünk. Jó, van vele tímelek viszont. Jó, gyere, gyere, gyere! Gyere már! Ne rosd el! Jó. Jó. Meg lesz. ZD Hacker. Itt vagyok. Adjam ma még. Tidíz. Farsult? Mit akarsz te? Azaz, sikerült. Azaz, adjad az életet. Azaz. Oké. Csináld. Meg lesz ZD Hacker. Meg lesz. Azaz. 50-es szinten jó profik vagyunk igazából. Na, mit csinálsz? Hoppá. Hopp. Csinálj már valamit. Jó. Sokat fejlettem a Garióba, mert volt pár videó, amiben nagyon rossz voltam, és most pedig már jók vagyunk. Segíts! Ne! Jó. Segíts! Hacker! Segíts! Azaz! Nem halhatunk meg. Nem. Jó, eddig jók vagyunk. Vagyis most már rosszak, de eddig jók voltunk. Tímelj velem. Na. Aj, meghaltunk. Nem baj.
Szóval ennek nagyon örülök, hogy 50 szintű lettem. Nyomjunk még egyet. Hogy 50 szint lettem, ez ilyen külön kiadás. Ez lesz a címek. Agarpotio külön kiadás. Hoppa vele tímnek. Elfogadod? Hát. Azért vagy te itt, hogy elfogad. Na, tímez? Tímel hát. Tímel velem nem hagy cserbe. Akkor tímelj. Meghaltam. Nem baj. Nem baj. Nézzük. Sajnálom, hogy most nem raktam be zenét, mert ennek nagyon örülök, hogy 50 szintű lettem. Közben itt egy 75-ös szintű. Megpróbálok vele tímelni. Kíváncsi vagyok, hogy elfogadja el a tímelés. Nem. Úgy látom, nem. Most már mit csinál? Na mindegy. Nem fogadta el a tímelést. Ezért tölök. Hoppa. Na mindegy, ha szerintem ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor dobd egy lájkot, vagy iratkozz fel az én csatornámra. Én CR Gábor voltam. Sziasztok!